Ez Dombovár következő fejlesztésének helyszíne, az Ady Endre utca. Bár első látásra a vízelvezető rendszer jól működhetne, ám a megváltozott időjárási viszonyok azt bizonyítják, hogy ez még sincsen így. Ezek után döntött a város vezetése arról, hogy az idei esztendő egyik nagy beruházása lehet a csapadékvíz elvezetést megoldó építkezés. Azt gondolom, hogy kiemelt feladat minden település életében, és a legnagyobb elmaradás Dombováron ebben tekintetben vélhetően ezt fedeztük fel. Nyilván az utak állapota ennél rosszabb, de azt gondolom, hogy ezzel a lehetőséggel, amit tavaly pályázati kiírás megadott, élni tudtunk és élnünk kellett, hiszen Dombováron átszelő Ady Endre utca és Fő utca tekintetében tudtunk 3 darab pályázatot beadni, mind a 3 pályázatunk nyert, így gyakorlatilag 3x400 millió forintból, 1,2 milliárd forintból megépülhet a közeljövőben Dombováron, közel 4 km csapadékvíz elvezető áruk. Ezzel párhuzamosan felújításra kerülnek még ezzel párhuzamosan futójárták, illetve még nagyon fontos is azt mondom, hogy a lakosság ennek fog a legjobban örülni, mindenki egyforma hidat fog kapni, és azonos méretben térköves hidon tudnak bejárni a saját portájukra. A beruházás jelenleg a tervezési előkészítő szakaszban van, ennek részleteiről írták alá a szerződést a tervező és a megbízó Dombovárváros. A mostani helyzet ugye, mint mindenütt, ugye javításra szorul, tehát ugye a jellemző az, hogy a csapadékvíz mostanában ugye nagyobb mennyiségben, rövid idő alatt nagyobb mennyiségben hull le, és ugye ez jelentős problémákat okoz. Tehát ugye itt a tervezésben is van egy olyan alapszabály, ami alapján ugye egy hosszabb idejű, nagyobb csapadékmennyiséget szoktunk méretezni, és annak megfelvezetjük el a csapadékvizet. Tehát ugye mindenütt ez megoldásra szorul, és itt ugye jelentősebb problémák merültek fel az utóbbi időszakban is, hogy ez megoldódjon ezen a területen is. Megpróbáljuk ugye a csapadékvizek helyben történő elhelyezését megoldani, tehát ugye hogy a szikkasztással, vagy olyan egyéb módon, ami amúgy a helyben tartást biztosítaná. Viszont ugye, ha ez nem megoldott, ugye az elvezetésről, illetve a minél előbb történő elfolyásról gondoskodni kell a tervezés során. Gyűjtőhelyre tudjuk összehozni, megpróbáljuk kivezetni a városból és a Kapos folyóba bevezetni ezt a vizet, a már meglévő zárt rendszerbe tudjuk rávezetni ezt a vizet. Nyilván nagyon célszerű lenne, és azt gondolom, hogy a klímastratégia foglalkozik is ezzel, hogy minél tovább és hosszabb időt bent tartani a településen ezeket a vizeket, de jelen esetben ez a nyomvonal erre nem biztosít lehetőséget. Ahol erre lehetőség van, ott megpróbálunk mindent elkövetni és bent tartani a csapadékvizet, de ez akkora mennyiség és volumenű, és nyilván nincs mellette olyan környezet, ami ezt lehetővé teszi, ezért ez a vízhez kivezetésre kerül, és a Kapos folyóba fog távozni Dombováról. Az elmúlt évek tapasztalata azt mutatta, hogy rohamszerű nagy esőzésekre kell berendezkedni, amit a jelenlegi rendszer nem tud kezelni. Ezek a villámárvizek ugye már mindenhol jól ismert jelenségek, gyakorlatilag teljesen váratlanul egy órán belül akkor a csapadék hullik a városra, hogy szinte kezelhetetlen. Nyilván naív lennék, azt mondanám, hogy ez az új rendszer erre megoldást fog nyújtani, nem fog, hiszen 100 évre visszamenőleg nem voltak akkor esők, amelyek most már ma már előfordulhatnak. Erre ugye egyik is példája volt 2020-ban, amikor Gunaras település részen leszakadt az ég, és gyakorlatilag víz alá került egy nagy része az üdülővezetnek. Természetesen ott már viszonylag támogatásból megpróbáltuk a lehető legjobbat kihozni. Az átereszeket kitisztítottuk, illetve volt, ahol ki is kellett cserélni, és növelni kellett a kapacitását. Reméljük, hogy ez az új elkészült rendszer, ami pillanatnyilag Gunaras szolgálja, kellőképpen biztonságot nyújt az üdülő tulajdonosoknak. A beruházás befejezése 2023 tavaszára várható.